Támogatónk a Makma. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. Sziasztok, üdv mindenkinek! Erre a hétre két olyan autóval készültünk, ami János szívéhez viszonylag közel áll, hiszen a Toyota márka tudjuk, hogy nagy szeretetnek örvend a Vida családban. Nem tudom, Csabinak milyen kapcsolódása van, de biztos, mert az is kiderült. Kiderült már, Yaris Verso. Tényleg, Yaris Verso, ruhaszállítós Yaris Verso. Igaz. Tehát akkor gyakorlatilag rajtam kívül mindenkinek van ehhez kapcsolódása. Egy régi és egy nagyon új, viszont a régi egy olyan autó, ami egy igazán szeretett modell volt, bár kétségtelen, hogy számomra a Celica-ból azért a GT4 volt az igazi öröm, amiről tudjuk, hogy a rally világbajnokságon érték őket kisebb csalásokon is, miközben a háttérben újraépítik a házakat. János, mit kell tudnunk egy Celica TS-ről, illetve arról a TS-ről, ami itt áll mellettünk? Igazából ez a legutolsó Celica, és ez áll a legkevésbé közel az én szívemhez. Ugye nekem még az a rallis Celicák jelentettek sokat, amivel Janika ment, mert ugye én régen nagy Janika tisztelő voltam, meg most is igazából, de annól ugye neki drukkoltam. Hát ugye ebből már nem volt összkerekes, például nagy szívfájdalmam, nem volt turbomotoros. Ugye itt azt lehetett eldönteni, hogy az 1.8 szívó az a 140 vagy a 192 lovas motor. Hogy most ez a kocsi konkrétan mit tud, azt Csabi tudja igazából, mert ő beszélgetett a tulajjal, de nekem ilyen felemás érzéseim vannak ezzel kapcsolatban, de tényleg a régebbi Celikákat nagyon szerettem. Csabi, mit kell tudni konkrétan erről az autóról? Konkrétan erről az autóról azt kell tudni, hogy ez egy nagyon szép állapotnak örvendő, de már sokat futott TS, tehát ez az erősebbik verzió. Nagyjából széria, bár az a levegőben a motorház tetőn az nem széria, az egy utólagos tuning. Ez már 290 000-et futott autó, de egyébként... lóerő. Nem, lóerőben nem tartott, ugye gyárilag volt ez a 192 vagy 3, hát ki tudja mennyi maradt belőle, de a kora ellenére nagyon jónak tűnik, hát majd kiderül, hogy műszakilag hogy viselte meg ez a néhány kilométerecske. Jó, akkor játsszuk le, hogy ki kezd vele, és nézzük meg, mit tudtok két körön egy jó TS-sel. Most én mondok ilyenkor? Igen. Hát, ebben az esetben. Rég volt forgatás. Rég volt már. Menj el, Jani, nézzük meg. Melegítsd meg egy kicsit a járművet, a meg a kerekeit is. Pilóta. Na, próbálok. Egyébként régen én nézegettem ilyen Celikákat, nekem ez vágyam volt, megmondom őszintén. Én is. Így. Az nem az. Az nem az a gomb. Mert annó ugye ilyeneket Amerikából is hoztak, meg itt Európában is volt egész sok, és szerintem relatív költséghatékonyan üzemeltethető, de mégis olyan kicsit sportosabban kinéző, praktikus kis autónak tűnt. Aztán így annó. Én ugyanezen a véleményem voltam, én is nagyon szerettem. De végül nekünk nem lett. Úgyhogy most ez is megadatik, hogy vezethetek egy ilyen. Hogy már ilyet is vezethetsz. Így van. Próbálom nézegetni az időket. Lövésem nincs, hogy hova rakjuk. Nekem sincs, de azért próbálom keresgélni. Például szerintem ne oda. Egy jó GT86-ot próbálnék keresni. Mert hogy hát figyelj. Ugyanez a lóerő, ugyanez a márka, nem jó helyen, márhogy máshol hajt. Máshol hajt. Hát jó, nézz egy GT86-ot, de a szériát. GT86 51893. És egyébként ilyen GRM-en meg ilyenek, azok meg ilyen 50 környéki idők. Aha. Azt tudom, hogy a GT86 az 51893-mal az egy minősíthetetlenül rossz idő, mert hogy pont az LS500 hibrid mögött van, mert az meg 832, ami szintén nem volt az a kifinomult. Mert hogy egy tizeden belül van hozzájuk az 1 literes turbós Seat Arona például, tehát hogy emlékszem, hogy ezek nem voltak annyira acélos idők, és én nagyon bíznék benne, hogy a múlt azért a saját márkán belül is oda tud csapni esetleg. Meglátjuk, hát azért ez egy ilyen old school üvegig pörgetős szívómotor. Így van. Ugye ez a változó szelepvezérléses, tehát ezt csak magas fordulaton kéne használni igazándiból, hogy legyen ereje. Ugye itt mindig az a kérdés egy ennyi idős autónál, ugye ez 2004-es, azt mondta a tulaj, hogy ezt hogy fogja bírni. Hogy ezt hogy bírja, meg milyen állapotban van futóművileg, mert azért ez leginkább egy futómű kérdés itt.
És mit mondott a tulaj, hogy egyébként nyomhatjátok neki? Tehát azért hozta, hogy ő bátran odaadja, hogy ezt lehet adni. A tulajnak olyan nagyon-nagyon nagy tapasztalata még nincs vele, mert tavaly vásárolta. Aha. Azt mondta, jól működik, minden rendben van, menjünk vele. Hát nézzük. De ránézésre soha nem mondanám meg, hogy ennyi kilométer van benne. Nem, nagyon szép állapotban. Olyan szépnek tűnik. Meg nekem is még mindig azt tetszik, hogy ennek is a formája alapvetően szerintem annyira nem avult el. Nem. Tehát, hogy ez még mindig egy ilyen menő sportkocsi. Furcsa, hogy nem folytatták. Innen is hallani, hogy mikor nyit a torok. Igen. Nagyon vicces. Tényleg fönn kell tartani majd a fordulatot. Mozog. Szerintem neked lesz ez bemelegítve. Hoppá. Igen, mozog. én is azt érzem, hogy azért jelenleg a gumi még, illetve a gumi hőmérséklete még akadályt képez. Nem az optimális. Mondta a tulaj, hogy szerinte ilyen 2-es, 3-as éppen, hogy nagyon sokat forog. Nyilván ez is igen annak köszönhető, hogy magasan kell használni. Olyan. Jánosom többször fordul be egy kanyarban. Ajaj, Valami van? Valami. Itt egy 3. Elmerészkedett. Ott már elmerészkedett, pedig ilyenkor darázok mindig, amikor egy ilyen hideg gumival megpróbálja az új kört. Viszonylag bátran. Lehet, hogy neked ez be fog már melegedni. Meglátjuk. Azért ritkán van olyan autó, ami hátul megy, és itt halljuk a hangját, Igen, és azért az öröm. Igen. Most már sokkal jobb, már nem kell kétszer fordulni, úgyhogy akkor lehet, hogy nem futómi probléma volt, hogy tényleg csak gumi hőmérséklet. Azért a sper hiányát azt innen hallom, igen. Sper nincs benne sok. Igen. Na, halljuk. Tehát az első idő 52.945. 52.945. Hát azért az Abarttal harcolós, meg egy 1.0-ás Ford Fiestával. Az 1 másodperccel arrébb van, mint a... És a két kör? Az összideje az 1.38.708. Milyen volt az élmény, kedves János? Érdekes. A hátsó gumi szerintem még mindig nem elég meleg, úgyhogy néha elúszik nagyon. Ott volt is egy ilyen nagyobb megfogásom, ami meg nincs benne sper, úgyhogy gyakorlatilag a kigyorsítások az olyan, hogy nem szabad gázt adnod. És akkor is még visít a gumi, gondolom hallottátok. Igen. Abszolút. Meg azt is láttuk, hogy azért többször tényleg problémába került, hogy többször kellett befordulni egy kanyarban. Igen. És kikapcsoltam a kipörgésgátot, de lehet, hogy ezzel rosszat teszel a kocsival, ami így viszont tényleg nagyjából lehetetlen, csak amikor egyenesbe áll a kormány, mert pont ráadásul ugye pont akkor ért be abba a tartományba, hogy átvált, ugye ebbe is a változó szerepvezérlés van, és hogy átvált az erősebb zónába, és akkor ugye elég erős azért, ott azért szépen húz. Úgyhogy pont a kigyorsításon mindig ugye már abban a tartományban, akkor még pluszba erős is. Úgyhogy ilyen érdekesek így a kigyorsítások. Amúgy tök jó, meg szerintem egész jó fitségben van még az a motor, főleg ilyen futás teljesítménnyel, de ebből a kocsiból szerintem a sper az nagyon-nagyon hiányzik. Maga az idő az 52.945, ami pont az 5.95 kompetíciónál mögött van, és igazándiból próbáltuk volna egy GT86-hoz hasonlítani, hát annál 1 másodperccel azért lassabb. Ezek szerint amikkel nem lehet kigyorsítani, csak igen. Egyenesbe, az ezt tudja. Az ezt tudja, igen. Csabi. Megnézzük. Jó volt a rajtja. Tiéd alatt egy kicsit megnyíkkant a kerék, neki már jobb volt, meg te már ott rögtön a jobbosba elúsztál. Igen.
egész jól jön az egyenesben, nekem azt tetszett, hogy ott úgy... Azt a motorerővel nincs gond, csak... Aha, ahhoz képest, hogy 290 000 van benne, az nem rossz hír. Ott egy kicsit behullott a sikánba. Érdekes, hogy milyen hangja van, nem? Igen, pont azt mondta Csabi is, amikor mentél, hogy azért ritkán van olyan, amikor már messzire halljuk. Darabosan kanyarodik. Ott is van baj. Most váltott megint. Első kör 0:51.617, összidő 1:37.429. Sokat javítottál, Csabi, hiszen 51.617-tel most már azért 2 tizeddel jobb időt mentél, mint a Targetnek beállított GT86-tal, aminek én egyébként viszonylag örülök, és hát emellett még sok más autót is sikerült magad mögé utasítani. Igaz, hogy ez is 200 fölötti idő már, de ettől függetlenül időkülönbségben is azért komoly a Jani idejéhez képest, ez valószínűleg ugye a meleg guminak köszönhető. Viszont a második körben láttam egy hibát a sikánnál. Biztos, hogy sokat segített már, hogy a hátulja fordult, de még mindig elúszkál. És hiába van az a kipörgésgátló kikapcsolva, a menetstabilizátor, hogyha nagyon elúszik, akkor egyből megfékezi az egészet, és utána azt a kis lendületet is, amit próbálnál valahogy átvinni a kanyaron, azt is elveszted. Sikánba is az volt, hogy túl sokat csúszott a hátulja, és hiába volt kikapcsolva, egyből megfékezte, ami alapvetően nem egy rossz funkció, csak árt az időnek. de azért megmondom, ez egy eléggé küzdősport volt ez a 2 kör, szóval nem volt az a könnyed autózgatás. Tényleg, ahogy próbáltam Jani tapasztalatát hasznosítani és kigyorsítani minél egyenesebben, de lehetetlen, mert amíg nem pont egyenesen mész, addig csak pörög a kerék. Valószínűleg ez a tapadás hiány is, tehát egy jó gumival azért lehet, hogy ez picit optimálisabb lenne, de köridőben nekem pozitív meglepetés, ha így nézzük. Én is ugyanezt gondolom. Jani is nagyon dicsérte, hogy ahhoz képest, hogy 290 000 van benne, a motorja egyébként viszonylag rugalmas. A motorja is, meg a futóműve is, megmondom őszintén, tehát így érzésre, elsőre úgy egybe van szerintem, tehát én nem mondanám meg, hogy ennyit futott. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatunk az Xperion Kft. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. Térjünk át a másik autóra, ami ugye egy vadonatúj modern Corolla, hibrid feliratot látok az oldalán. János, én annyit tudok, hogy körülbelül lóerőben valahol azért a 2 autó meg kéne egyezzen. Hát majdnem, igen. És ezért volt vicces, hogy azt mondtad, de a 2 szívem csücske, mert eleve ami hibrid meg elektromos, az nem tud az lenni. Igen, ez az új Corolla, igen, amiből hát vagy hibridet veszel, vagy 1.2-es turbós benzinest. Ugye ebbe az a nagy szám, hogy ez a GR Sport nevezetű, igen, GR Sport nevezetű csomag, ami most ugye Genfben mutatkozott be a virtuális Genfi autószalonon. 2 új csomagot mutattak be, és ez a számunkra érdekesebb laptimingon, mert ez egy ilyen sportosabb külső, és ugye a 2 literes benzinesre épített erősebb hibrid van benne, tehát a 184 lóerő az összteljesítmény. Szerintem érdekes most így kipróbálni, mert amúgy picit sportosnak érzem én is, de nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit fog itt menni. Ugye ilyen sper, meg ilyenekről is álmodjunk, meg általában ezekben még komoly fék sincs, hiszen leginkább azzal fékez, hogy visszatermel az energiát, úgyhogy szerintem izgalmas lesz. Nekem annyi tapasztalatom van vele, hát a motorba ültem, vagy ilyen motorban, mert János valamikor ilyen motorba? Igen, egy CHR-be hozta ugyanezt a motort a János, nem olyan régen. Ilyen motorban fogalmazásban megbukod, de ennyi, hogy neked van-e valami kapcsolatod, akár az új Corollához, akár ehhez a... Ilyen motorba én is ültem már, csak kombiba. Kombiba? Kombi ilyen motorba. Az aranyos volt.
Ami nekem nagyon tetszik, hogy ugye van üzemmódválasztó, és akkor ugye van Eco, Comfort, Normál, Sport S, nem tudom, hogy ha Sport miért kell egy S, meg Sport S+. Tehát már azt hiszi az ember, hogy le fog szakadni az ég is. Hát kíváncsi vagyok. Gondolom annyi, hogy piros a műszerfal. Körülbelül átvált, igen. Na játszátok le, hogy ki kezd vele. Hú, ez az olló nagyon megy. Most erős vagy. Most megyek én, mert úgy fel. Lassú. Jaj. De ezt várjál, azért megszóltak minket, hogy ne csináljunk ilyeneket. Jaj, tényleg, ezt meg szokták szólni, hogy igenis vegyük komolyan a kőpapírollót. Komolyan veszem, akkor megyek azért, hogy le nem erüljön. Így van. Komolyan veszem. Na lássuk, ezt nem fogjuk annyira hallani, hogy megy, tehát a Flexnek biztos, hogy nagyobb hangja lesz. Nem, mert ugye ez hibrid, tudod, ez az a fajta hibrid, hogy üvölteti a motor. Tehát Hát ülsz az és üvölt lesz. a motor. De nem olyan szépen üvölt, Mint a Flex, igen, az egyen jobban üvölt, igen. Nem, mint a Celica TS, arra gondoltam. Ja, hogy mint a Celica. Azt legalább tényleg hallottuk messziről is. Ezt nem fogjuk, de ebben benne ülsz, és csak azt hallod, hogy és közben gyorsul a kocsi. Egyenesben biztos nem megy úgy, mert ugye jóval nehezebb. Tehát hiába akár. Nem mondanám így látványra, hogy lassabban menne az egyenesből őszintén szóval. A kanyarokba lehet sokat hozni szerintem. Ha nem annyira darabos. Olyan kis kellemesen öreg. Nem érzem óriási időkülönbségnek a kettő között, igen. Messziről nagyon izgalmas, tehát Nagyon. jobban izgat, hogy a Flexről mikor végeznek. Igen, sajnos délután, amikor lejár a munkaidejük. Most leállította, figyelj! De úgy ül benne, mint aki komolyan veszik. Igen, abszolút. Egyenesen ment. Belső köre 51,769 volt, és az összidő 1:38.405. Tehát 1/10-re van a Celica TS-től. 1/10-re van a Celica TS-től, pontosan. Az nem rossz. Mondjuk én jobbra számítottam, de Nem, azért, hogy mondtam, kb. Egál idő. előtted a lehetőség, hogy ezt a kb. Egál időt megdöntsd. Igen. Figyelj, nagyon élvezte, elmondom előre, jó? Igen? Aha. Nagyon. Tehát, amikor megjött a turbónyomás, olyat rugott rá, hogy alig tudta tartani. Turbónyomás? Turbónyomás, amikor megjött. Ebbe? 1/10-del mentél rosszabb első kört, mint a Celica ideje. Úgyhogy ez nem olyan rossz. Mondjuk én arra számítottam, hogy azért ezzel a kocsival képesek lehetünk megverni a Celica idejét. Milyen volt a kör? Szegény autó teljesen minden porcikájával tiltakozik ez ellen. Nem igényli? Ez sok mindenre való, de erre nem. Hát figyelj, nem, hát a kipörgésgátló, amint egyszer megmozdul az autó, egyből visszakapcsol, így próbáltam nyomogatni menet. Nyomkodott? Persze, de nem ér semmit, mert a padlógáz nyomsz, akkor nem kapcsolja ki, úgy tűnik. Vagy legalábbis nekem nem nagyon sikerült. Igen, de nyugodtan nyomhatod, mert semmi nem történik. Tehát abba érezted, hogy úgy megy előre, valami van. Ugye itt a váltót S-be húztam, kiírja, hogy S4. Jó. De átkapcsoltál üzemmódot? S+? Igen, S+, láttam, van vagy 6 üzemmód, S+, kipörgésgátló, S-mód a váltó, minden, hát figyelj. Ennyit. Ez hogy mondjam, nem erre való, nem erre való. Ugye ebben olyan a váltó van, hogy ez csak azt tudja, hogy bömbölteti a motort, és igen. Akkor... Ami furcsa volt még nekem a féke nagyon, tehát az sem pont erre van programozva, mert ha finoman fékezel, az még oké, de ha egy picit határozottabban elkezdesz fékezni, akkor először olyan közepesen fékez, és utána egy
elkezd olyat rárug a fékre, Igen. És ez nem az, hogy vészfékezni, csak egy határozottat fékezel, akkor elején alig, és utána iszonyatosan fékez, amikor te már engednéd vissza, de ugyanúgy fékez tovább. Tehát, hogy... Hát ez megint a hibrideknek a sajátja, csak versenypályán sokkal zavaróbb. Igen, tehát ez a lámpánál nem tűnik föl. Nem, de a sikánnál például feltűnik. Hát igen, ez ugye hogy osztja be a fékerőt, hogy egy ideig ugye úgy fékez, hogy a generátor visszatölt. Igen. És mire észbe kap, és egyszer, mikor akkor meg rárakja ugye a rendes fékberendezést. Igen, csak aztán én már engedem vissza a pedált, Az ő már. még az előző fázison gondolkozik, és közben kormányozni kéne, azaz egyből megtolja az elejét. Szóval, hogy ilyen szempontból ez János, nem azért nézzük meg, hogy ezt az izgalmat alul tudod-e múlni azt az 1/10. De jó kocsi, Utcára. utcára. Nem ide való. Nem, Meg nem ezt igényli. nem. De megmondom őszintén, én ezt a 180 lóerőt távolról se érzem benne. Biztos megvan, félre ne, és ki lehet valószínűleg mutatni valami laborba, de mikor odalépsz a gázra, úgy kicsit bömböl, aztán úgy valami majd lesz címmel. Kíváncsi leszek majd a telemetriából, hogy például a sikán előtt melyik megy gyorsabban. Igen. Igen, ekkora különbségnél olyan óriási kilométer/óra különbség nem lehet. Bár János azt mondta, ugye, hogy ezen sokkal jobb gumi kell legyen. Azon sokkal jobb a gumi. Igen, tehát valószínűleg kanyarba sokat hoz De vissza. nehezebb. De nehezebb, igen. Azon sokkal jobb a gumi, ez igaz. Formája jó. Kis halovány dudát adott elő. Annyira furcsa, hogy bármit csinálsz, ugye nem te intézed a fordulatszámot, Semmit. nem te csinálsz semmit. Igen, tehát, hogy ő igazándiból- kalkulál és megy, ahogy ő gondolja. Már majdnem olyan, mint az én kézirányításom, hogy Igen. nem sok köze van a Igen. dologhoz. Hát pedig az még mechanikus kapcsolat legalább. Hát, ja, csak utána fogy el a mechanikus kapcsolat, Igen. ahogy a pedálhoz hozzáértél. Az egyenesben nem tűnik egyébként lassan. Nem, ez igaz, most így kívülről. Belülről elképesztő nincs. módon. Igen. Nekem kívülről jobban tetszik, mint belülről. Aha. Nekem kívülről nagyon tetszik, tehát a formája maga, meg egyébként a mozgása. Na, mozgása nem tudok néz, olyan részesen. nem néz ki rosszul. Belülről nem éreztem ilyennek. Furcsa. Olyan kis csöndesen teszi a dolgát, legyünk őszinték. Nézd, egy hétköznapi használatra egyébként nagyon Tökéletes. kultúrált. Tehát Tökéletes. tényleg, ugye már az is beigazolódott, hogy a hibrid modellek a Toyotánál azért futás teljesítményben is jók, hiszen még Prius 1-ek futkosnak Bőven. már sok-sok százezer kilométerrel is megbízhatóan, tehát attól se kell félni. De versenypályán keveset láttam még. Igen. Na, halljuk, kedves János. Mi a target? 51-7. De hát egyébként a Első kör 51-459. Hoppá! Összidő 01 37,285-ös. kérlek szépen. Hát előbbre ment még egy ilyen 6-8 helyet, ilyen 635D tuning, i3-es, Swift Sport, Audi TT, Roadster, Mini Roadster Cooper-es, meg Z328, ilyeneket fogott még meg. Ez nem rossz. Nem bizony, nem bizony. Nem bizony. Nem rossz. Igazándiból. 54-50. Csak az érzés nem annyira fényes. Nem hűtöttek a turbót. Sikerült javítanod, kedves János. Másfél tizeddel. Másfél tizeddel tudtad megverni a Sericát, így 51-450-nél vagyunk, ami egyébként egy ilyen 8 helyet jelent még abszolútban is. Egész érdekes autókat, ilyen 635D tuning, i3-es, Roadster, Mini Roadster Cooper-es, ilyeneket tudtál megverni. Olyan kis hibamentes, de nyugodt körnek tűnt. Volt benne egy icipici kalandok, de igen. Tehát szerintem annyi, hogy ezen most tök jó gumi van, és emiatt ugye hiába tényleg egyenesben, hogy nagyon sok minden nem történik, vagy legalábbis ahhoz képest, amit várna az ember. De viszonylag bátran be tudtam menni a kanyarokba. Valószínűleg nekem most ugyanúgy megmelegedett a gumi, mint ugye Csabinak az előbb.
Furcsa. Az első körben a sikánnál 2 ilyen bazi nagyot kattant a féktávon, és utána úgy még jobb lett. Úgyhogy nem tudom, lehet helyreugrott valami, vagy... Beállított a futóművet sikánban. Igen, de nagyon furcsa Rendbe volt. rakjuk itt a járműveket, a megfelelő. Így ugye, hogy Csabi mondta, hogy ilyen a fék, én próbáltam egy nagyon pici fékkel menni, és akkor inkább így besodródok a kanyarokba. Az jobb. És akkor úgy ugye egy kicsit úgy megmaradt a lendület, meg itt próbálgattam. Elsőre nem sikerült úgy, de másodikra úgy, hogy felmentem a rázóra, egy évbe kiadta. És akkor úgy szerintem azzal is nyertem egy picit. Úgyhogy ugye, hibrid autónak biztos nagyon jó, sportkocsinak kevésbé, de egyébként az idő meg szerintem azért, ha Semmi baj nincsen vele. Abszolút mini roadster rendben van. Cooper-essel megyek át, Igen. azért az így Abszolút furcsa rendben tényleg, van. mert a kanyarba tényleg gyors, egyenesben meg nem. Tehát, hogy pont ugye Csabi ugyanezt mondta, hogy az a furcsa, hogy egyenesben egyáltalán nem érzi, hogy ez haladna, meg a 184 ló az, igen. az valahol És közben végig üvölt a motor. Tehát hogy olyan, mint hogy egy ilyen nem menni csúszókuplunggal. Vagy per nélkül kigyorsítva. Igen, tényleg. Mint ezzel a kanyarból kifele. A Corolla esetében technikai okok miatt csak Jani körét tudjuk elemezni. A GR gyorsulása egyébként egyáltalán nem számít rossznak, 3,6 másodperc alatt már 60-on is van a kocsi. A váltónak köszönhetően az autó nagyon egyenletesen gyorsul. Jani a rajtban 0,49 G gyorsulási értéket mutat. Az egyenesen szinte tökéletesen egyenletes a gyorsulás, egészen 108,9 km/h-ig, amit nyilván miután csak Janit vizsgáljuk, hát ő ér el. A második kör kezdetén szinte ellibbentés nélkül megy bele az első kanyarokba, és konstans 110 km/h körüli sebességgel be is veszi az első kanyarokat. A féktávon 0,9 G lassulást mérünk. Srácok, ezek voltunk már a 2 Toyotával, kövessetek bennünket Instán, Facebookon és itt a YouTube-on is. Köszönjük, hogy velünk voltatok, jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.